hogy apa nélkül nőttünk fel, vagy pedig csak egy ideig, az én életemben csak egy ideig volt ott apám is. Egy komolyabb idő volt az, amikor ugye nem volt velünk is. Van, aki meg apa nélkül nőtt fel, a Móninak se, ő nem is ismerte az apját. És bepótolja az Úr, és azt látod, hogy nézd meg, itt vagy. Tehát, hogyha nem lenne az Úr az életünkben, mint apa, mint ahogy az Izmaelnél ott volt, hogy érted? Nem adott volna az anyáknak erőt, például a Hágárnak. Azt mondja, ő azt mondja, atya az árváknak. Az jutott eszembe, hogy megtértem, és hát meg apa nélkül nőttem fel, úgymond, nem a apukám nevet, hanem a nagymamám. És megtértem, hazamentem, és az első mondat, amit elolvastam a Bibliából, az, hogy az én fiam volt. És az Isten úgy megérint, tudtam, hogy ott olyan bizonyságot kaptam, a mai napig egy olyan pecsétet, hogy az élő Isten szólított meg, mert tudta azt, hogy mibe vagyok. Senki nem mondtam, de tudta a szívemet, hogy én vagyok az apád. Ma nemzettelek téged, ma szültelek téged, és tudtam, hogy rendben van minden. És meggyógyított a szívemet. Szóval nem tudtunk volna idáig eljutni, hogyha nincs ott Isten jelen az életünkben, mert egy apának a hiánya nagyon durva. De az, hogy itt vagyunk, hogy egészségesnek gyerekeink vannak, van otthonod, van értelmed, egy értelmes ember vagy, érted, főleg miután megtértél, jött világosság az elménk a szívünkbe, az Istennek a munkáját végig. Az ő atyasága, az ő apai jelenléte. Ugye azt mondja, ő is benne volt a buliba, értsétek meg, hogy előzze Ábrám, Hágárnak azért, benne volt. De úgy volt benne, hogy közben meg a szíve meg ott volt vele. Érted? Az Izmaellel. Azt mondta, hogy ez nem lehet egy nyomorú gyerek. Még akkor is, hogyha tudjuk, hogy ma már ugye miben van az Izmael. Szóval tovább lépve a Péterig, azt mondja, Péter felállt, és ugye mondtam először, hogy a világosság, a kijelentés, az angyalnak az ütése, a kijelentésnek a hatása és a felállás, pedig a feltámadás. Azt mondja, támadj föl, azt mondja, és felrögjük neked a Krisztus, mondja az igény, ugye? Tehát fel kell támadnunk a kijelentésnek a hatására. És utána azt mondja neki, hogy azt mondja, öveszd föl magad, vedd fel a sarudat, vedd fel a köntösödet, azt mondja. És azt mondja, ez azt jelenti, hogy ugyanaz a szituáció, mint a páskakor, kivonuláskor, tudod, ott azt mondta nekik az Úr, hogy úgy egyétek a bárányt, hogy készek legyetek folyamatosan. Övezétek föl magatokat, a saru rajtatok legyetek felöltözve, mert hamar menni kell. És ezt tudod, mit jelent? Egy váltást. Ez egy váltás, egy új dimenzió, egy új élet áll előtted. Érted? Onnantól kezdve, hogy kijöttek Egyiptomból, egy új jövő, egy új élet volt előttük. Tehát ez az állapot, hogy fel vagyunk övezve, ott van a saru a lábunkon, ott van rajtunk a köntös, a bot a kezünkbe, ez a váltásnak a jele. Isten azt mondja, hogy öveszd föl magad, mert valami készülődik, valami újat fogok hozni, egy új helyre foglak vinni. A pataktól elviszlek téged az özvegyasszonyig, az özvegyasszonytól elviszlek majd téged ide, és folyamatosan vezet téged az, ami föl nem visz a mennybe, hogy Illést fölvitte a mennybe. És ez azt jelenti, hogy készen kell lennünk. Az angyal azt mondja, hogy vedd fel az övedet. Hol az öved? Hol a sarud? Meddig alszol még? Hol a bot? Hol van a köntös? A köntös pedig a dicséretet jelenti. A dicséretnek a köntösét, a dicséretnek a palástját. Hogy a szabadulás előtt mindig ott van, vagy a szabadulás után ott van mindig az örök. Énekelünk, nem? A dicséreteket énekeljük, ez a köntös. Az Úr adja a köntöst, nekünk kell fölvenni. Így van? Sokszor rá kell, hogy szóljon az Úr, hogy vedd már fel a köntöst, dicsérjél már, légy szíves. Hát akarsz szabadulást, vagy nem? És tudjuk később, amikor Pált és Silást ugyanígy bebörtönözték. Pál már tudta, mi a kulcs. Péter nem tudta, mi a kulcs. Pál már tudta. Már tudta. Bocsánat. A dicsőítés volt a kulcs. Ő nem engedte, hogy levágják a fejét. Jó a Silásnak. Azt mondja, Silás, dicsérjük már Urat. És képzeld, az egy olyan tömlöc volt, az ilyen pottyantós tömlöc volt a katonáknak. Hallottam egy ilyen verziót, hogy nem lehetett elmenni az őrségnek. Azon nekik rájött valami, ott kellett vécézniük minden, és ott borzalom volt az a cella. El tudjátok képzelni, hogy mi közepette voltak az Istennek az emberei. Azt mondja, hogy dicsérjük az Urat. És tudjátok, ott már nem csak az volt, hogy átmentek az ajtón, mint tudom, hogy beremegett minden, összeomlott minden. Sőt, utána abból ébredés történt, mert megtért a börtönőr és stb.